De nem, a kocsmutyában megtaláltuk a hűséges és okos állatot. Nehéz volt megszokni a falu véget, szűk megállót nyomasztó parkolót. Hogy színház után nincs, ahol bekapjunk egy borgulábat vagy egy habrolót. És szokni kellett az akusztikát, vagy mondjam inkább úgy, beletörődni, hogy fülkészük a többi néző arcát, hogy tudjuk, mikor kell nevetni, bőgni. Szóval semmi se stimmelt. Csak a színház. Az pörgött, zakatolt és működött. Nem tolta a gyecméket maga előtt, se szentelt vizeket, se működött. Fölment a függöny, bejött a színész. És esténként megtörtént valami, hol jó, hol nem jó. És mi drukkolni kezdtünk, mint műjéget toporgó nagymami. Aggódva lestünk, bukna, nem nagyot. Jöttünk ki, ide, a halál nyakára, a jelenleg művészi erejétől megtisztulni, mint bűnbánó garázda. Hogy a két szót, mely ősi és dicső, bár tartalom már alukkára, pedig örömmel ízlelgessük, persze hak. Ez a két szó, magyar és nemzeti. Talán nem is baj, hogy csúnya ez a színház. Maga a nemzet se valami szép. Így jó. Köszönjük. Retusálni tűnik. A sértő is. Legyen valós a kép. De ilyen színház csak a mesékben van, ahol a kurta parkon maladsz túl. Tessék felébredni, álmodni tetszett, hogy kurta volt a lír és Blaskó az úr. Hogy János Vitéz színi és vonáták előadták egy azon színpadon. Vízbe ugráltak báncímén a srácok, s meleg angyal lőtt puha szárnyakon. Aki marad, majd más szépet csinál. Kíváncsisága vezze és ne harag. Az emlelők szaga itt marad úgy is, mint már zánk szívósz kelkákozt a szag. Ha el is tűnik, ami itthon volt, egy régi kollégám üzeni nektek. Ez jó mulatság. Férfi munkáról. Két talpad, mint mászó a sziklafalton. Gyökeresül, mint a kertből a kasz. Fogad csikorítva. Egy mozdulattal, mint sebből a belealvadt tapasz. Mint víz alatt egy lélegzet. Mint tűzből a lángra kapott edény. Majd aprólékosan és tervezetten valami titkos rítus részeként. Végül szorongva, mégis reménykedve, ahogy steril szobában a beteg. Egyedül, névmásukkal, névszavakkal. Igék sem vannak, sem ígéretek. Nem az, hogy nincs sehol sem angyal, hogy csalódni lehetett, az volt a nagy baj. Az, hogy csalódni lehetett. És megutálni az életet. Mindegy miatta, vagy miattam, nyakig az undorba ragadtam, és tisztálkodtam, és elment vele ifjúságom nagyobb fele. Volt néhány perc, a többit, mit kertelje, a többit megette a fene. Nyakig az undorba ragadtam. A pénz beszélt, én megugattam. Aztán meguntam eztelen siránkozni az életem, és elvonultam. És békét találtam a magam önkormányzatában, ahol angyalnak nincs helye, de az ördög sem fekete. Van néhány perc, a többit barátaim, elheti a fene.
Hiszek. Mi lesz? Mi lehet még? Hiszem a testi a szerencsét. Hiszem, hogy egyszer meghalok. És hiszem, hogy elrothatok. Ilyesmiket hiszek. De nékem talán már erre sincs szükségem. Nyitott szemmel nézek bele a rettenetes sarkiban. Lesz egy-két perc. A többit... A többit, ugye, fiúk? A többit egye meg a fene. Balisztikus rakétám, kemény kalapom és rendérzékem. Én reggel szeretnék vacsorázni, éjjel fogat mosni, délben krimit nézni, hajnalban lepkét fogni. De sajnos nem lehet. Nincs lepkehálom. Nem tudom pontosan kifejezni, amit érzek. Ezért vagy hallgatok, vagy azt mondom, amit mindenki mond. Így remélem, hogy megértem. Megdörzsöltem a hőmérőt, hogy anya azt higgye, lázas vagyok. De ő azt kérdezte, matek dolgozol? Van neked eszményképed? Kérdezte apa és várt, hát azt mondom, te vagy. De én a tükörben értem, amikor bólintottam. Amíg a takarodért, értem az apa. Hát igen, ki mit veti ágyát, az így ért a takarodért. De hát miért? Kérdeztem. Csak feleltem és vállat mondtam. Nem értelek. Rázta a fejét és sírt. Az anyák csak addig értik a gyerekeiket, amíg azok nem tudnak beszélni. Megkérdezte meg legyek, miért röpködészünk meg szüntelen. Lámapók csendben nyugodtan szövöget, megalapozza a jövőjét. Mire ő azt mondta, hogy ne elzokuszkodjak, mindenkinek más a prioritmusa. A legyet átirányítottam apához. Nem szeretem azokat a felnőtteket, akik úgy kezelik a kamaszkort, mint egy lábban kihaltott gyermekbetegséget. Imádom a haverkodó felnőtteket. Hé, csávó, s már voltál már a kis csajra? Ilyenkor azt szeretném mondani, ször, jobban áll önnek, ha nosztalgiázik. A felnőttekben azt nem bírom, hogy olyan fontoskodóak. Meg vannak győződve róla, hogy nélkülözhetetlenek. Mindent értem csinálnak, de semmit sem velem. Tisztelt szülői ház! Evéd a hűtőben, számla a tévé tetején, pénz a hamutartó mellett, kulcs a lábtörő alatt. Délután meg telefonálok. Az a fontos, hogy megtaláljad önmagadat, mondja István bácsi a pszichológus. Azt én értem, csak azt mondja meg, hogy hol keressem. Fekszem a csónakban, mint fasírt a hamburgerben, ég és föld között. Az ember mindig valami között van. Jó és rossz között, béke és háború között, születés és halál között. Ez határozza meg egész között érzetünket.
Nagymama mindenre fokhagymát és kamillatát javasol. Nagypapa szerint a legegészségesebb a kisüsti, apa és anya tablettákat szednek. Én rágózok és szotyolázok. Nagyapa szerint ő nyerte meg a háborút. Tudta, hogy nem kellett volna belépni, azt is, hogy kinek az oldalán. Tudta, hogy mit kellett volna mutatni a németeknek, és mit mondani a szovjeteknek. Csak sajnos később tanult meg oroszul, a hatalmasában. A felnőttek ritkán nevettek. Mi is csak röhögünk. Talán azért, mert röhögni minden el lehet, és nevetni csak valami. És aztán kérdezték a srácok. Aztán semmi. Egyáltalán semmi. Egyáltalán semmi. Ennyire beleestél? Ennyire. A felnőttek szövegelnek. Te ehhez nem értesz. Majd egyszer megtudod. Ha majd annyi idős leszel, mint én, akkor mi lesz? Én fogom ezeket mondani a gyerekemnek. Nyelvtudásra szükség van. Hogy megértessétek magatokat más országok népeivel, mondják az iskolában. Most már értem, miért van mindig tolmács a politikusok értekezletein. Úgy szeretném anyát látni, ahogy a fűben szaladt felém hosszú bőrű konyolában, azt suttogva kicsi fiam. A konyola ott ül a szekrényben, anya tényleg lábam is. Nagymama úgy bánik vele, mint egy kisgyerekkel. Ha feljön jutva hozzánk, állandóan csak azt mondja, jól van gyerekek, csak mosatok szépen kezet előtte. A lányok vagy vigognak rajtunk, vagy sírnak miattunk. Mi röhögünk rajtuk, vagy dühöngünk miattuk. Mikor vagyunk szerelmesek egymásba? Ki mondja azt, gyűlöl és pusztít embertársadat? Senki. Ki mondja azt, szeretd és becsüld szüleidet, hazádat, népedet és más népeket. Mindenki. Akkor ki és mi tanít meg bennünket gyűlölni és pusztítani? Rettenetes probléma forrás. Fiam, neked hogy nő a lábad, alig tudom követni. Nem mondom formás, de két hónapra kaptál úcipőt. Lehetetlen, hogy már kinőtted. Szerinted el kellene egy focizás elleni védőoltás, akkor a cipő sem lyukadna ki. Sokáig állából fiam egy kisebb óvodát el tudnánk tartani. Légy szíves, kínélj meg a részletektől. Nem is akarom hallani, mi történt. De nem mondd, hogy már kinőtted. Én sem csinálok bolondot belőled, úgyhogy uralkodj magadon te is. Ne követelőzz, nem vagy már napköz is. Majd kapsz újat, ha itt az ideje. Addig is inkább olvas egy kicsit, és gondolkozz azon, mi a manót műveltél két hónap alatt vele. Bizony mondom nétek, nagy bökkenő az ember cipeje. Miért nincs normális hobbim? Járhatnék például kirándulni, vagy néptáncsoportba. Nem ülnék lógó orral, mogorva arccal körmettem. Mi lesz belőlem? Azt a zenét sem bőgetném. Ebben a lakásban lassan létezni sem lehet tőlem. Sakkozhatnék, vagy mehetnék úszni, focizni, hokizni, sízni. De persze mindegy, mert úgysem fogok soha meghízni. Annyit sem eszem, mint egy beléd. A sok jó ételben unottan piszkálok. Rossz nézni. Csak senyvedek itt benn. Csoda. Csoda, hogy élek. De ha elmegyek, miért fekerek? Gyanús helyeken mászkálok, túl későn fekszem le. De ha elmegyek, miért nem mesél akar, hol voltam, ki voltak, mi történt? Miért nem mesélek magamról? Folyton csak eltűnök. Mintha már nem is itt laknék. Nem is ismernék senkit a házból. Ne üljek ezzel a mártír képpel, ha valaki rám szól. És legyek oly kedves elmagyarázni, hogy miért nem ízlik már megint az étel. Szerelmes vagyok. Mint a rögtön felelni kellene, úgy indulok. Legjobb, ha sétálni megyek, és csak későn érek haza. Ilyenkor nem idegesít a anyunak, vagy apunak vagy ez a. Legtöbbször nem hallom, csak látom, szólnak valamit. Nem lehet még bevallani nekik, hogy megtaláltam már az igazit. Mert ki akarnak, hogy
ez is csak egy újabb olcsó kifogásra, hogy miért nem tanulok. Vagy elmagyarázzák nekem, hogy megszűrítettek a hormonok. Inkább kerülj őket alá. Leülök valahol és nézem az eget. Egymással foglalkozzanak. Engem neveltek eleget. Száraz farok a márnyákat. Minden szép eltorzul szemem. Jobban émának, jobban vaknak. Mert rettenetes ennyi vágyjal szegénynek lenni is fiatal. Voltunk vad hívő ifjú voltak, s felkancoltak. A vénokosság győzik. Isten. Öcsönék basztrűk. Rettenetes sors, hogy a harcot mindig hiába újra kezdik. Rettenetes csak várni mindig, tűrni rabságot, örökénység. Nem értem. A hiba hol van? S csodát akarva s teremtő mindig elterülni a porban. Rettenetes. Gonosz kép tűnj el. Harcolni régi mesterünkkel, vagy tisztelegve nézni, hogy vág arcunkba kezet? S amely valaha őt érte a korbács? Részt kapni minden örömbe. Fúj meg lélektüzet. De nem. Nem. Ez csak a dűk. A régi játék. Tanulnunk kell testvéreink, újjak, indulók, proletárok. Mert valamit mi nem tudunk még. Ezért kell fájni és bukni mindig. Ezért sír bennem is a madrac. Hogy rettenetes. Rettenetes szegénynek lenni is fiatal. Anyu folyton mérgelődik, hogy a mai lányok most a folyton kilóg a nadrág meg a póló között. Csoda, hogy nem kapnak vesekövet, sólyakrútot, mindenféle húgyúti bajt. Majd ha felfázva, hétrét görnyedett, véreset vagy gennyeset pisélnek, megnézhetik magukat. Apu szerint anyának bizony igaza van. Ő is mindig felcsóválva, huvados szemmel nézi a kilógó hasakat. Pedig szerintem van haszna a dolognak. Ha az ilyen lányokon van vérműtétet kell végrehajtani, le sem kell hozzá vetkőzni. Letört körböcskéből furcsa fény volt. Testét a hőség lassan áperezte. Jóskák lején az ábrák megfakultak. Török pálcája nem lobbantja lángra. Nem mondja hopp és bűn és báj legyen. Semmit sem mond. Mintha semmit sem várna. Amit veszített, nem lehet keresni. Amit mulasztott, mégsem múlik el. A nincs előtti tágas ritka térben, ő vénik, erre gondol szüntelen. Az éles szár, hogy színét felhegyek, nyugodt sötétség tündélik ki. A hajnal harmadában nem találok, saját varázsa szólja szert a szét. Elszendelült a domboldal tövén, fölé hajolhatsz. Jaj, csak fel ne ébreszt! Ha most kívánnád, érintése mindegy. Ha most ölelni, csókja semmi lesz. Fekszik csak az eső áztott a fűben. Fehér vászoncipője tiszta sáros. Nézd hosszasan, s ő percről percre szebb lesz. Álmod hozzá egy másik éjszakához. Mamáskához a buszon, zúgó, netkás, öreg szavészszalon is. A leírek, együtt nézhetjük a szentmisét vagy a politikát. A tévén így osztozunk. Ő érdeklődése szerint választ, én figymálom. Főz rám. De zavar, mert zavarja, hogy nem délben eszem. A tepsis krumplia isteni. Magamtól álmodni sem elném, úgy adja a számba lenyelni alig bírom. A
villánál a vacsora, aztán a reggeli és megint ebéd. Így tovább. Ráfogom, mert hibáztatni könnyű, hogy tömött vagyok, mint a libák. A buszra idősek számnak. A világ összeszagyába cipelik a savanyítani való uborkát, barackot befőzni, üdítőt, csokoládét az unokáknak, fehérítőt a letelvett elítőkhöz. Helyen sürgetve, de látszólag készségesen egy néninek átadom. Leülteti a férjét. Én a buszülőcsőjére ülnek. Mellettem kis gurulós bőröngyén hosszú cambulány ül. Le nem borotvált finom pihéjén megcsillan a fény. Amíg nem szégyellem, számolgatom a csillogást. SMS-t ír. Én is pötyögő kétségbe esetten a telefonomba, valamint el ne felejtsek, arra gondolok. Az ő mamácskája hol lakik vajon? De ez titok marad, mint amit jól tartanak. Aztán arra. Ő látja vajon, hogy én is csillogok? És ha igen, nem zavarja, hogy a tiszta fényt az izzadság cseppéjén prizmaként szétszórják. Aztán a mamácskámra gondolok. Hozzátartok ugyanis, hogy várni fog el megállóban, és mi lesz az ebéd. Mikor a küszöbet lehánytad, és a nedves szivacsát feltöröltem. Emlékszel arra, kedves? Arra a pillanatra. Mikor lehánytad a küszöböt, és a sárga szivacsát feltöröltem. Emlékszel arra, drága? Arra a pillanatra. Lehánytad, feltöröltem. Emlékszel arra, kedves? Semmit sem tartva bent, úgy tűnt magadhoz engedsz. Arra a pillanatra. Szivacsal feltöröltem. Emlékszel arra, drága? Magadhoz engedtél a bensődet kitárva. Arra a pillanatra. Féltél a lány lelangadt hangvadó küszökre. A látlak otthonodban hányni a küszökre. Abban a féltél megállt a bimbózó romantikának, ha otthonodban a küszöbre hányni látlak. Abban a pillanatban. Itt otthonodban a küszöbre hányni látlak. Ahogy te, úgy kitisztulj bennem a vágy irántad. Abban a pillanatban. Itt látlak otthonodban hányni a küszöbre. Bennem a szerelem is így tisztulj. Arra a pillanatra. Látom, köztünk már helyen az őszint. Az asztalra dobva a hűvös bőrcseki. Itt pultos fiúk fényeket előznek. Egy mellém állt, hogy a lelkem töltse ki. Valahol csendben átfordul egy naptár. Kemény egy év volt, most minden harc laza. Mellettem vagy, és magadra maradtál. A szívemben laksz, de nem rohansz haza. Üres arcomon táncot jár az árnyék. Nem énkesek, a sötét énekel. Huny szemmel hallgat. Nem látod, hogy fájnék. Azt vetted észre, hogy most enged lakom. A szerelmet, mint ez a hosszú csíkosság, úgy vetted rajtad, elveszett rég. Az érintésekről a vágy, akár a cipőrnapdal, lekopott. Csak emlék, mint aszfaltra lépte egy nyomat. Agyon használt sportzotti volt. Lemállott volna a sogából volt ragaszkodásod. Nem stoppolja meg senki másokat. Hogy meg ne fázz, magadnak újat vettél. Téli kabátot, kesztyűt és barátként. A régi ment segélycsomagra. Mint egy alsó, mire a tested mocska ráment. Kukába dobtad viselkedéseinket. Megszűnt. Mint egy elkapott tekintet.
A végső halálbolás csak előre. Ideje már kibentkezni a felelőnek. Jobb zsebemet az apró pénz csörgése, a bal nem előtt el a csengyel hozta. Reggel egy fesztivál másnapján így rohantam át a városon, ahol nincsenek utcanévtáblák, csak házszámok. Egy fülkét kerestem, hogy elmondjam, amit, hogy mióta is mehetek. Már mindig késő volt elmondani, hogy engem is le akartak szoktatni a balkezességről, és hogy nekem ugyanaz a vércsoportom, mint annak a nőnek, aki gyufvártobozba gyűjti a rajszegeket, a fáradt viszködött harcszegekkel. És hogy még mindig megállok én is, hogy megnézzem az égen a repülőket. És hogy akkor éjjel én fújtam a greftit a vakolatlan tűzfalra a házatok mögött. És hogy annak a tizenéves prostituált fiúnak, akit egyszer rendszámtáblával a kezében láttunk sétálni az utcérén. A bátyja osztálytársam volt. 8-9 évesek lehetünk, amikor ő az intenzív megfeküdt. Én pedig csak a nálam maradt játékai miatt aggódtam. Hogy egyszer elloptam egy röntgenképet, és egy kórházkerti padon, a naplemente fényében végignéztem azt, amit a nevelő apádról meséltél. Vitelt még értem, az előszám a bánatot, a lelked mélyén megtörjem a gonosz varázsatot. Vitelt még értem, hogy szívedben öröm legyen, vitelt még áruld el nekem. Lépkedek ide-oda idegesen néni, jaj, úgy tépi a szívemet a szerelem is, ahogy a jegyeket a néni. Gyere nap, hisz íme a nap kisütött kint, fűt a tavasznak a láza. Vége a télnek, a depinek, a lombi zöld és tele van a pláza. Gyöngy vagy a sok bizsú cica baba közte, mennek már oda benn gyönyöm az előzetesek noszai össze. Kukorica, perec és kóla kezünkben, zsebemben jegyet kotorászom. Így be a sor közepére, amíg megy a hollywoodi jelenet a vászon. És míg könyvbe a mozi szeme lábad, lerúgod a papucsodat, és a puha szék tetejére teszed fel a lábod. Betege vagyok a szerelemnek, a vágynak. Az érintésed is éget, amikor a kezem és a te kezed is ugyanoda nyúl be a kukorica végén. Fölhevít, és amikor elveszed, ült vagy. Nem tudok én ma a filmre figyelni, miatt ott olyan gyönyörű vagy. Szép a te szemed, ugye tudod, és a szád. És szép a te fogad, és a nyelved, amivel a popcorn tízdeled, amit a te szép kezed az acsiból elvett. Legurul a nyakadon a kukorica morzsa, elnyeri ott ez a kis szakadék, a halálban is édes a sorsa. Két kibújó, teli oldal, trikót ködnek lealudt a te mellett. Barna akár az alkonyi fény a te bőröd, a szoriban ilyen lett. Jaj, milyen oktalan állat az ember! Vágy az elébe örökölni, Dorodi! Szeretem is szerelemmel. Cica, mica, mit tegyek? Annyira édes a mosolyod, akár csak a kóla. Édes a szerelem a vágy lórába, ha néha kilóg is alulna. Baromira vegyi ez a jelenet is éppen. Gyere szerelemnek örülni, hajoljál össze te velem a sötétben. Csönd, fénye, béke, csöndje, fény, békéje, csönd. Fénye, csönd, béke, fény, béke, csöndes fénye. Fény, csöndje, csönd, csöndje, fény, fénye, béke, csönd, fény. Lomban kő, csönd köve, kövön fény csöndje. Kőben csönd béke, kő békéje, béke köve lomban, csönd fényes béke, kő lomban fény. Kút csöndje fű, kú
Kútra hajló béke csönd, kúr békéje inda. Fű inda kő, lomb mintája kúton, fény ingája kúrban. Csönd darkája, csepp, csepp, kúr cseppje. Cseppek csengő csöndje, csönd cseppje fény. Kút habja kő, lombja fény, csöndje béke. Szél, víz, föld, kis patak irama, fény halmai, föld keblei, kút karjai, kő lábai, vízüdejű szél, lomtorkú csönd, fűruhájú fény, kő arcú béke, reggel dél, este éj, hajnal karéja, dél sziklája, alkony karéja, éj sziklája, csönd, béke, fényhímzése, habszövése, szélfonása, füstrobása, tűzírása, örökös szállap, berejtéke, só, orsó, koporsó, kop, kop, harkály, óriási csönd órája, sok külön kis csönd ringája, kövön nyík, fénylő néma bárvány. Vége vele, szeretőd lappan, virágzó ág rejtekében, párod rejlik minden kapu hajlatában. Rend, ünnep, béke. Rend köve, ünnep lombja, csönd, füve, béke kutya, száj, békés lomb, csöndje, fényes ünnep ága le, ima, irama, unalom, fénye, csönd, ünnep, béke, rend, száj, ima, fény, ünnep, rend, béke, fény, csönd, béke, csönd, csönd, béke, béke. Csönd, béke, csönd, béke, fény, csönd, fénye, béke, csöndje, fény, békéje, csönd, fényes csönd, béke. Csönd, béke, fény, béke, csöndes fénye, fény, csöndje, csönd, csöndje, fény, fénye, béke, csönd, fény. Csönd van, kvéke, csönd, köve, béke, fény, fény, fénye, béke, csöndje, fény, békéje, csőben, fényes csönd, béke. Csönd, béke, fő, békéje, csöndes, béke, köve, fény, csöndje, csönd, fényes, béke, fénye, kő, lomba, fény. Csönd van, kvéke. Csönd a hajó béke, csönd, félbékéje, fény, fénye, béke, csönd a félbékéje, csöndben, csönyes csönd, fényingája, csönd, béke, csönd, béke, csöndes, sérkővel, csönd, csöndje, csönd, fényes, béke, fénye, csöndben, csönd a fénye, csönd, cseppje, fény, kút, habja, habja, kőr, dobja, fénye, csöndje, béke. Szél, víz, föld, kis patak, irama, fény, halmai, föld, keblei, kút karjai, kő lábai, víztüdejű szél, lomtorkú csönd, fűruhájú fény, kő arcú béke. Szél, víz, föld, kis patak, fény, halmai, föld, keblei, kút karjai, kút karjai, kő lábai, kő lábai, víztüdejű szél, víztüdejű szél, lomtorkú csönd, fűruhájú fény, kő arcú béke, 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 kő arcú béke. Fénycsönd, béke, béke, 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 fénycsönd, béke, béke,
csönd, béke, béke, fény, csönd, béke, csönd, béke, béke.